Sziasztok! Gondolkoztam, hogy mégis hogy fogalmazzam meg a mondani valómat, mert hogy most már igazán itt van, kitört a nyár, nagy melegek vannak, és nem fogjátok elhinni, mindenkinek most kattam be egy csodálatos film, nagyon-nagyon szeretem, egy török sorozata, Egy másik énem című film. Javaslom, hogy nézzétek meg, tehát aki családállítással foglalkozik, aki a családállításban részt vett, akár mint állító, segítő, akár aki tartja, annak is ajánlom. Én egy éve találkoztam vele, amikor épp gyógyultam, és nagyon-nagyon szerettem ezt a sorozatot. Most viszont annyira beívódott a köztudatba, hogy nem fogjátok elhinni. Hétvégén tartottam szintén családállítást, és érdekes volt, hogy 4 srác, nem mondanám srácnak, tehát 2 srác és 2 hölgy jött el hozzám, az vértessomlom volt, és annyira fantasztikusak voltak avval a felkészültséggel, hogy ők tudták, hogy mit akarnak, mire állítanak, és hogy és ez ilyenkor szokott az lenni, hogy minden más fog történni, amit te akarsz. De annyira feltöltött, hogy el nem hiszitek, hogy olyanokkal dolgoztam, nem mintha eddig nem így lett volna, akik egy egészen más szempontból, aspektusból már ismerték ugye a családállítást, és egyszerűen nagyon-nagyon jó volt. Amennyire azt éreztem a 4. állítás után, hogy úristen, nem tudom, merre vagyok arca, ezt jelképesen szólva. Mert annyira sok minden, és olyan intenzív volt, mégis annyira kerekké tette az egész napot, hogy nem hiszitek el. Ők egyéniben voltak nálam, papírlapos állítással dolgoztunk, és amire ki akarok lyukadni, hogy ugye azóta is mindennapos, ugye, hogy családállítást tartok, kineziológiát, és egyre többen és többen kerestek meg, amit én nagyon-nagyon köszönöm, és hálás vagyok érte. De online is dolgozom sokat. Aki volt már nálam, az tudja, hogy jaj, mert hogy lehet kinezzel, hogy lehet családállítással online dolgozni, hát pont úgy. Ne hívd annak, és működik. Mindig azt szoktam mondani. Valójában egyébként, amikor online családállítás van, vagy zajlik, ugye nagyon-nagyon tudni kell, hogy az egyéni állításokat úgy szoktuk csinálni, hogy vagy papírlaposan, esetlegesen bábosan, és tehát ezt az energiát, ami átmegy ilyenkor, és az online-nál ez úgy működik, hogy megkérem, hogy fogj egy bábot, tehát, hogy vegyél elő például, ha otthon Lego figuráid vannak, akkor azokat. De mindig azt szoktam mondani, ha leülünk egy étterembe, nem mondom, hogy nem volt rá példa, de természetesen hivatalosan nem volt rá példa, hogy megfogtuk a sót, a bors tartót, és volt egy kés, meg villánk, meg poharunk, és állítottunk. Pont úgy sikerült, pont úgy jött ki a helyzet, nem gondolkoztunk rajta, mindenki tanul vele, hogy mindenki belesúszik olyanba, amire akkor is ott éppen szükség van. És ugyanezt csináljuk, amikor online állítunk, annyit szoktam kérni, hogy ha teheted, akkor a számítógépedet, tehát ugye a laptopnak úgy állítsd majd be a képernyőjét, hogy lássam, hogy te mit csinálsz, és én ugyanezt végigcsinálom ezen az oldalt is. Tehát fantasztikusan működik. És azért beszélek erről, mert ez egy olyan területe, rizikós területe, inkább úgy mondom, amin sokan elcsúsznak a családállításba, illetve a kineziológiába, mert ezt nem lehet, és akkor el van utasítva. Semmi probléma ebben, hogy te nem szeretnéd, nem akarod, de addig, amíg működik, és látványosan működik, mert mondjuk nekem nem tud eljönni a kliensem Németországból, Angliából, Ausztriából, Kanadából, honnan voltak még. Teljesen mindegy, tehát, hogy távolságban nem tudják megoldani a személyeset, és hozzám szeretnének jönni, akkor addig én szívesen vállalom őket. Ettől függetlenül van, aki Siófokról, vagy éppen Kiskunhalásról, Pecsésről, tehát mikor, hogyan, ahogy éppen kijön. Ugyanúgy megkeresnek. Na és ezt akartam mondani, hogy fantasztikus látni azt a változást, ahogy ti a napról napra, hétről hétre, mert ugye általában ugye 3-4 hét szokott kell lenni, mire újra oldunk, hogy ha csak nincs valami, akkor a hatalmas tragédia, akkor tehát úgy érzed, hogy avval neked most azonnal kell foglalkozni, de általában én úgy szoktam meghatározni, hogy ilyen 3 hét, illetve a kezetek meg szoktam mondani, vagy ha amikor online van, akkor a
teljesen mindegy, hogy tesztelek. Tehát akkor úgy mindig tudjuk, hogy körülbelül hogy, mint kell újra együtt dolgoznunk. És látni ezt a változást, azt, hogy megtesztek magatokért mindent, illetve a környezet is változik. Azt nagyon szeretem, amikor azt mondjátok, hogy hát én nem változtam, de körülöttem mindenki. És amiatt írjuk ezeket az új választásainkat is, hogy ki mit fog csinálni, miből fogja látni, hogy hatékony volt a módszer. Hát ezt meg nagyon imádom, amikor mondjátok, hogy hát tényleg, ez mennyire jó, hogy ezzel vissza tudok jelezni. Meg ki van küszöbölve ebben az, amikor régen azt mondták, hogy hát nem történt semmi. De végül is újra beszélek a bátyámmal, együtt mentünk el vacsorázni, és mi lett volna, hogyha történt volna valami, ugye? Hiszen pont erre állítottunk neki annó. Na szóval csak azt akartam mondani, hogy aki dolgozik önmagán, és megy, és igen, akár nyáron, akár télen, akár ősszel, akár csoportosban, akár egyéniben, nekik is ajánlom szeretettel ezt a filmet, mert ez a Egy másik énem, ez egy török sorozat, amiben ténylegesen bemutatja, hogy hogyan is működik a családállítás maga. Hát természetesen, ha ki megjön hozzám kineziológiára, családállításra, az nyugodtan keressem, továbbra is, úgyhogy ebben nem tudok így újat mondani. Örülök neki, hogy meghallgattatok, és köszönöm. Sziasztok!